Üdvözöllek, szia! Erdős Milán vagyok, az Otthoncentrum ingatlan szakértője. Mindezek mellett építészmérnök hallgató vagyok a Debreceni Egyetemen. Több mint egy éve foglalkozok ingatlan értékesítéssel. Mennyi forgalmat generáltál eddig 2024-ben? A forgalmat tekintve ebben az évben több mint félmilliárdos forgalmat generáltam, és az nagyjából 17 oldalt jelent. Nyilván nem sok, de kezdő ingatlan szakértőként szerintem nem rossz. Én mikor kezdtem az egyetemet, nekem az volt a cél, hogy mellette valamivel foglalkozzak, ami kapcsolódik tulajdonképpen a szakmámhoz. Én úgy gondolom, hogy egy építészmérnöknek nyilván átfogultan kell tudnia az értékesítési részt is, illetve nyilván a szakmaiságát, akár az ingatlanozásban, mint például én is, át tudja vinni. Én így, hogy ezt a szakmát tanulom, és építészettel kapcsolatban is sok hozzáadott értéket tudok teremteni, így ez kiemelkedő teljesítményt tud nyújtani a piacon, illetve tudok nyújtani a piacon. Hogyan tudsz egyetem mellett ennyi időt fektetni a munkába? Mi motivál, hogy egyszerre csináld a kettőt? Nagyon nehéz. A lényeg az, hogy nagyon nehéz, de én mindig motivált vagyok. Tehát nekem ki van tűzve egy éves cél, amiért én teszek, és amit én mindig el szeretnék érni. Na most úgy alakultak már nyilván a dolgok, hogy inkább a munkához igazítom az egyetemet. Ez nagyon-nagyon jól működik. Az egyetemen sincsenek problémák a tanulmányaimmal, illetve ahogy említettem is, tehát a szakmaiságom miatt szerintem ez hozzáadott érték, hogy én egyetemi hallgató vagyok. Mi volt a legnehezebb az elején, amikor elkezdted ezt csinálni? Én úgy gondolom, hogy a legnehezebb az az első értékesítés. Nyilván az első értékesítés során tanulsz meg olyan dolgokat, nem az összeset, és világít rá úgymond a szakma, hogy hogyan is kell ezt csinálni. A legjobb elindulás az, hogyha van egy nagyon jó vezetőd. És ezt az újaknak is ezt tudom tanácsolni, akik ebben a cipőben fognak járni, mint én, hogy egy jó vezetőt válasszanak. Na most nekem ez valamilyen szintig adott volt, de utána ez a jó vezető, ez elromlott, hogyha fogalmazhatunk így. Na most már megint olyan vizeken nevezek, hogy van egy nagyon jó vezetőm, aki támogat, aki segíti a munkámat, és ez a leges legfontosabb. Egy jó vezető az leül veled hideghívni, leül veled feltölteni egy ingatlant, és megmutatja azt, hogy hogyan kell ezt csinálni. Hogyan tudsz kiemelkedni ebben az igencsak könyörtelen és versengő közegben? Pontosan ezzel az építészeti gondolkodásmódommal és műszakiasságommal ezzel tudok kiemelkedni. Tehát többször volt már olyan eset, amikor kimentem egy ügyfélhez, elmagyaráztam neki, hogy éppen az ingatlanja az hogyan van akár leszigetelve, akár tartószerkezet, ügyileg mennyire stabil, statikailag megállja a helyét. Eléggé meglepődött, hogy honnan tud ez a fiatal srác ilyen dolgokat. Most ez az egyik olyan dolog, amivel ki lehet emelkedni. A másik, ami még nagyon fontos, az szerintem a belefektetett idő, energia, kitartás, mert ez nem mindenkiben van benne. Tehát nagyon kevés ember motivált, és nagyon kevés ember tud küzdeni a céljaiért úgy, hogy akár jönnek rossz dolgok, akár jönnek jó dolgok, nyilván mind a kettő csak előre tud lendíteni. A rosszból tanulsz, a jó az meg motivál. Most vegyünk itt példának jó dolognak egy sikeres értékesítést, eladást, rossz példának meg amikor megbukunk az adásvételi szerződésnél, mert éppen valami történik. Na most engem mind a kettő motivál, és ez visz előre. Egyikből tanulok, a másiknak meg örülök nagyon. Na most ezt nem mindenki tudja megtenni. Tehát többen vagyunk a szakmában, több olyan kolléga van, aki ül a fenekén, és tulajdonképpen várja azt, hogy ugyanúgy felhívják őt az ingatlan.com-os hirdetésére, mint ahogy a tulajdonost. Tehát ez nem hozzáadott érték. És aki, csúnya kimondani, de ennél többet tesz, az már sikeres lehet ebbe a szakmába. Én nagyon sok mindent tanultam meg autodidakta módon,
Tehát a weboldal készítéstől a tartalomgyártásig valamilyen szinten, illetve egyéb online marketinges lehetőségek, ezen felül nyilván az építészethez is hozzá kapcsolódó akár programoknak a kezelése. Ezen felül minket még folyamatosan oktatásra küldenek, akár hideghívással kapcsolatos oktatás, hogyan kezeljük minőségien a vevő ügyfeleinket például, és ezekből lehet nagyon-nagyon sokat tanulni, és hogyha ezeket a dolgokat elsajátítja valaki, akkor én úgy gondolom, hogy egy jó szakember lehet. De mint mondtam, tehát az autodidakta tanulási módszer, bármit csinál az ember, ha sikeres szeretne benne lenni, akkor szükséges hozzá. És ezért mondtam azt, hogy ha valaki időt és energiát szán erre a szakmára, akkor sikeres lesz benne. Mi volt az eddigi legnagyobb sikered, illetve kudarcod? Fogalmaztuk, hogy szerencsére, tehát óriási nagy kudarcom még nem nagyon volt, illetve ami volt is, azt nem kudarcnak veszem fel, hanem építő jellegű dolognak. Tehát kudarc az mindig van, csak ki hogy fogja fel. Sikert tekintve én úgy gondolom, hogy amikor egy hónapban valaki 8 tranzakciót csinál, az első évében az egy nem rossz szám. Az egy nem rossz szám, illetve emellett ugye több mint $500 millió forgalmat. Nekem ez az egész év, ez az egész induló év egy siker, de úgy gondolom, hogy a jövő évem úgy, hogy már felépített portfólióval indulok el a piacon, az még sikeresebb lesz. Kudarcot tekintve meg, hogyha egy példát fel kellene hozzak, tulajdonképpen nem is olyan régen volt egy ingatlan, aminek konkrétan az értékesítésénél, az értékesítését az adásvételi szerződésnél előtt pár órával buktuk el. De hát van ilyen. Ebből is tanul az ember, nyilván ennek így kellett lennie, lehet, hogy jövő héten valami olyan fog történni, ami ennél sokkal, de sokkal jobb lesz. Volt olyan ügyfél vagy helyzet, ami különösen emlékezetes számodra, és mit tanultál ebből? Volt. Egy postakerti ingatlant értékesítettem, és voltak rá ügyfelek. Nagyon-nagyon sok embernek megmutattuk, nyilván minőségi vevőknek, tehát volt előszűrés, de senki nem tett rá egy ajánlatot, és ez számomra kérdés volt, hogy miért nem. Nyilván valamilyen szinten az ár ehhez hozzájárult, de a tulajdonos hölgynek ez a pénz kellett, tehát szüksége volt erre a pénzre a tovább lépéshez. Na most több hétig ezen az ingatlanon rágódtam, illetve mindezek mellett nyilván néztünk is neki új ingatlanokat, és akkor amikor sikerült egyet találni, már közel egy okosotthon-szerű társasházi lakás volt, egy sima, egyszerű 4 emeletes téglalakás, nagyon-nagyon megtetszett neki, tehát neki az ingatlan kellett. Na most nyilván abban a helyzetben voltunk, hogy tegyünk rá egy ajánlatot bizonyos feltételekkel, nyilván fizetési feltételekkel, avagy várjunk, pörgessük meg az értékesítését az ő lakásának, de ugye, mint azt mondtam az előbb is, tehát az nem ment a piacon. De hogyha levittük volna az állat, akkor meg nem tudta volna megvásárolni az általa kinézett, beleszeretett ingatlant. És akkor elmentem tárgyalni a másik ingatlan tulajjal, amit ő meg szeretett volna vásárolni, és akkor nyilván sokat kellett őket puhítani, de a végén arra jutottunk, hogy akkor nézzük meg a hölgy ügyfelemnek a postakerti lakását. Nyilván szerencsefaktor is hozzájárult ez az egészhez, de amikor beléptek a postakerti ingatlanba, ők is beleszerettek. Tehát 2 olyan ügyfél volt mellettem, aki beleszeretett egymás ingatlanjába. És egy csereszerződést írtunk. Így nem csak, hogy 2 ingatlant adtam el nyilván egyszerre, de mindkét ügyfelem nagyon-nagyon boldog volt. És amire még ki szerettem volna térni az ez,
hogy számomra az is érték, hogyha azt látom az egyik ügyfelemen, akivel 3 hónapig foglalkoztam, és akár napi szinten tartottuk a kapcsolatot, hogy elértük együtt azt, vagy segítettem neki elérni azt, hogy ő boldog legyen, és hogy tovább tudjon akár lépni egy életszakaszából egy következőbe. És rajtuk pontosan ezt láttam. Hogyan kezeled a stresszt és a rengeteg kihívást? Ez pont a napokban előjött nálam, ez a stressz, amikor elcsúsztunk ezen az elég nagy értékű ingatlannak az adásvételi szerződésén. Na most én ezt nagyon átértékeltem magamba, tehát, mint említettem is, az égiek ezt valamiért adják neked, hogy ennek nem így kellett történnie. Én ebben nagyon-nagyon tudok hinni, és bízok abban, hogy ennek azért kellett így lennie, mert egy sokkal jobb dolog fog helyette történni, vagy éppen ezzel is az élet tanítani szeretett volna nekem valamit, hogy mit csináljak jobban, nyilván visszagondolva és átértékelve máshogy cselekedtem volna, de ezzel szerintem nagyon sok ember így van. Tehát én ebbe a közel 2 hétbe akkor a stresszbe voltam, hogy nyilván semmi másra nem tudtam koncentrálni, se a családomra, se a barátnőmre. Nyilván az iskolában is pont vizsgai időszakok voltak, tehát 2 oldalról kaptam a stresszt. Most én úgy vagyok ezzel, hogy túl kell rajta lenni. Tehát minél többet dolgozol vele, minél többet teszel érte, egy idő után túl leszel rajta, és ez a stressz megszűnik. És én mindig erre az időszakra gondolok, hogy ha ezt megcsinálom, akkor ez a stressz megszűnik. Ha a másikat is megcsinálom, akkor abból az oldalból is megszűnik a stressz. Nyilván nem lesz több probléma. Tehát én ilyenkor mindig azon vagyok, és úgy kezelem, kérdésedre válaszolva ezt a dolgot, hogy mindig teszek azért, hogy ezen az időszakon minél gyorsabban tovább tudjak lendülni. Mik a céljaid, Milán? Hogyan látod magad 5-10 év múlva? Ez egy nagyon hosszú távú célra való kérdés, vagy rákérdezés. Nyilván tehát én ilyen hosszú távon nem mindig gondolkozok. Nekem az is kérdés, hogy holnap mi lesz. Tehát annyi minden jár a fejembe, hogy azt tudom, hogy holnap mi lesz. De így 5-10 év tekintetében én szeretném nyilván az építészmérnöki diplomámat, illetve a tervezői jogosultságomat megszerezni, de mindezek mellett ugye az ingatlan közvetítéssel is szeretnék foglalkozni. Nyilván így nagyobb távlatokat tekintve már gondolkozok olyanokban is, hogy akár külföldi ingatlanokat bevonni az egészbe, illetve a minap volt egy ötletem, és kibukkant a fejemből. Egy nagyon-nagyon jó dolog, amit szerintem a piacra be lehetne hozni, és még Magyarországon ilyen nincsen. Ezt majd lehet meg is mutatom, illetve fogunk erről lehet ugyanígy ilyen formában beszélgetni. 5-10 év tekintetében az építészetet, illetve az ingatlan közvetítést össze szeretném mosni. Tehát egy olyan dologban, egy olyan körben szeretnék mozogni és elhelyezkedni, amiben megtalálom az értékesítés részt is, illetve az építészetet is. De akár külön-külön is működőképes lehet. Én úgy gondolom, hogy az Otthoncentrum az egy nagyon jó, ha fogalmazhatok így, hely ehhez a cél, vagy ennek a célnak a megvalósításához. Milyen tanácsot adnál egy kezdőnek, aki, ahogy te is, el akarja ezt az egészet kezdeni? Mint említettem, a legfontosabb a jó vezető. Tehát az elején azért nyilván van, aki jó emberismerő, de a vezetőjét is valamilyen szinten meg kell ismernie. És mérlegelni kell azt, hogy tud-e neki segíteni hozzáadott értékekkel. Tehát szerintem ez a leges legfontosabb.
Mindezek mellett nyilván a kitartás és a motiváció, ami még fontos, ki kell tűzni magad elé egy célt. Lehet ez hosszú távú cél is, lehet ez rövid távú cél is, de hogyha azt például felírod egy papírra és kiteszed a falra, vagy a számítógépednek a monitorjára, hogy mi a célod, azt te minden nap látni fogod. Amikor felnyitod a gépedet, és basszus, itt van ez a cél, még mindig nem értem el, tegyünk már érte. Ez nagyon-nagyon motiváló. És az első évben, az első lépésben ennek meg kell lennie. Én tudom nagyon jól, mert nyilván benne voltam, vagy benne mozogtam. Nagyon-nagyon sokat kell tanulnod, és az idősebbektől, akik már régóta benne vannak a szakmában, tőlük kell kérdezni. Akár elmenni velük egy megbízáskötésre, akár elmenni velük egy adásvételi szerződésre. Jól mért fel a leendő vezetődet, kérdezz a tapasztaltabb, idősebb kollégáktól, és tanulj. A tanulás a legfontosabb szerintem ebben az életben.